Nem, én ezt már nem csinálom tovább. Bónikám, egy egész életre akartál feleségül venni, egy éjszakát csak kiírsz. Nézd, egy igazi férj még valahogy megtalálja a számítását, de hát ez nem üzlet. És különben is, mi vagyok én? Nem vagyok más rajó, csak hogy Edwin ugrass velem. Ha tudni akarod, van olyan nő is, aki hetekig pincsi kutya lenne, értem? Bónikám, kérlek szépen, türelem. Lehet, hogy egy fél óra és visszakapod a szabadságod. Na, Bóni. A boldog ifjú pár. Tessék, engedje meg, hogy bemutassam a feleségemet. Verecke! Vereckei Szorosról jöttek át az ősei. Nagyon előkelő család. Csak rá kell nézni. Előttem le sem tagadhatná a származását. De, mintha mi már találkoztunk volna valahol. Gondolom csak hasonlítok valakire. Kizárt dolog, hogy találkoztak. Azt az én feleségem okvetlenül említette volna. Hát akkor meséljétek el szépen sorjába, hogy indult ez a szerelem, hol találkoztatok, mikor volt az esküvő. Hát az úgy volt, hogy... Dióhéjban egy. De a többit az én drága egyetlen feleségem elmeséli. Mondj el mindent, cicukám. Nekem most dolgom van. Mi dolgod van? Majd csak akad valami. Nos? Szóval... nincs mit mesélni rajta, sablonos történet. Az a fő, hogy boldogok. Ó, igen, nagyon. Remélem az én Edwinem is ilyen boldog lesz az ő stáziában. Kívánom neki, hogy ilyen boldog legyen. Örülök, hogy már itt tartanak a gyerekek. Ugyanis Edwin beleszeretett valami Orfeum hölgybe. Ó, bocsánat, grófné. Ön bizonyára nem is tudja, hogy mit jelent az, hogy Orfeum. Honnan is tudná. Persze mi mindent elkövettünk, hogy elszakítsuk attól a nőszemélytől. Még fényes párizsi szerződést is szereztünk neki. Azt önök intézték el. Miért csodálkozik grófné? Csak nem képzeli, hogy azzal a tehetséggel valakit csak úgy kivisztek Párizsba. Persze én nagyobb áldozattól sem riadnék vissza. Ha az a nő útjába állna a fiam házasságának, én hajlandó lennék pénzt is adni neki. Nem hiszem, hogy elfogadná. Miből gondolja grófné? Egy ilyen kis sanszonett? Mit gondol? Miért akarta minden áron a hálójába keríteni a fiamat? Jaj, drágám, rosszul van? Olyan sápat? Nem, csak ez a történet annyira érdekes. Nem, egyáltalán nem érdekes. Ma este kihirdetjük az eljegyzést, és vége. Edwin nagyon boldog. Úgy látszik, hogy már elfelejtette azt a kis könnyelmű pesti kalandját. Jaj, drágám, én úgy látom, hogy tényleg rosszul van. Jaj, Michel, frissítőt! Kérem,
Mi történt a kis grófnéval? A kis grófné egy kicsit rosszul van, egy kis konyak jót tesz majd neki. Köszönöm, már jobban vagyok. Csak egy kis szédülés volt. De elmúlt. Elmúlt örökre. Mit mondott neki? De semmi, csak hát megemlítettem neki, hogy ma este kihirdetjük Edwin eljegyzését. Csak ennyit. Hát hogy... Miért kell ezt csinálni? Hogy lehet valaki ilyen szívtelen? Még te beszélsz? Te? Aki becsempészted ezt a nőt ebbe a házba? Megérdemelnéd, hogy azonnal kidobjalak. Kell engem kidobni, kérem. Elmegyek én magamtól is. Nem nekem való lokál ez. Magát keresem, Cili.